Sziasztok! Várok egy picit, várom, hogy valaki jöjjön, és küldjön nekem egy lájkot, hogyha lát és hall. Addig megpróbálom én is itt a gépemen megnézni az élőt. Természetesen késik nálam, de nem baj. Várok egy picikét, hogy valaki jöjjön. Ma egy érdekes témát fogunk feldolgozni, bár teljesen más akartam, és végül mással készültem, de semmi baj, minden sorra fog kerülni előbb-utóbb. Valaki, hogyha itt van, akkor küldjön nekem egy lájkot, hogy hall és lát. Nem tudok ma beszélni, jó lesz ez. Remélem, hogy hallatok, nem látok itt még lájkot vagy kommentet, hogy hang és a kép rendben van. Úgyhogy én elkezdem, aztán lesz, ami lesz. Jó, nézzük csak. Ezen a mai előadáson, bejelentkezésen a nyelvtanulási módszerekről fogok beszélni. Ez egy olyan téma, amit a felnőttek nagyon szeretnének megtudni, a felnőtt nyelvtanulók, és mindenki nagyon lelkesen keresi, próbálja alkalmazni azokat a módszereket, amivel már találkozott, és megpróbálja magának összerakni a saját legjobb módszerét. De ahogy tapasztalom, Nikoletta írja, látlak, hallak, minden rendben, köszönöm szépen, Nikoletta. Jó, tehát ahogy tapasztalom, nem nagyon sikerül ezt megtalálni. És nem csak tőlem kérdezik meg nagyon sokan, hanem nyelvtanuló csoportokban is gyakran találkozok ezzel a kérdéssel, de ugyanúgy Google-ben is nagyon sokan rákeresnek, vagy a mesterséges intelligenciát is meg szokták kérdezni, hogy mi lehet az a legjobb módszer, amivel gyorsan meg lehet tanulni egy nyelvet. Az itt lévők közül ki kérdezte már ezt, akár a Google-től, akár a mesterséges intelligenciától, vagy ismerőstől, nyelvtanártól. Hányan vannak, akik feltették már ezt a kérdést, hogy mi a legjobb módszer a nyelvtanulásra? Ugyanúgy kommentbe azt is le tudjátok írni, hogy ti milyen módszerrel tanultok, és hogy volt olyan, aki az itt lévők közül már ezt a kérdést valamilyen formában valakinek feltette. Jó, időn közönként én majd itt nyomkodok frissítést, hogy hát ha bejön valami. Szóval itt a általánosságban azt figyeltem meg, hogy akik már tanultak nyelvtanárral, és szinte mindannyiunk már tanult nyelvtanárral bármilyen nyelvet, akár németet, vagy angolt, görögöt, tehát már mindenki volt valamikor magántanárnál, akár az iskola mellett, az egy idő után arra a döntésre jut, hogy mivel nem lát egy olyan áttörést, ami őtet úgymond kielégítené,
és útközben ugye elveszik a lendület, elveszik a motiváció, akkor úgy van vele, hogy na majd én egyedül megpróbálom, és szépen a nyugalmamban majd kitesztelem, hogy mi az, ami jó nekem, és mi az, ami nekem működik. Ezért is készítettem a héten egy, hát most hívjuk kvíznek, tesztnek, egy ilyen tesztet, amiben következő kérdések voltak, és fel fogom olvasni azt is, hogy melyik válaszra hány százalék visszajelzés volt. Például az első kérdés, amikor tanulni kezdesz, mi az első gondolatod? Most itt a kezdésnél nem arra gondolok, hogy valaki teljesen először nekiugrik egy idegen nyelvnek, hanem amikor otthon leültök, és akkor na most tanulok egy fél órát, vagy egy órát. Ilyen lehetőségek voltak. Remélem most végre megmarad valami a fejemben. Következő, ez érdekes, kíváncsi vagyok, hogyan tudom majd felhasználni, mármint ugye a tanultakat. A következő lehetőség, már megint előről kell kezdenem, mert elfelejtettem a múltkorit, és az utolsó megpróbálok fókuszálni, de közben más dolgokon jár az eszem. 12,5%-ot kaptam, már megint előről kell kezdenemre, 37,5% jött a megpróbálok fókuszálni, de máshol jár az eszem, és 50%-ban választok érkeztek. Ez érdekes, kíváncsi vagyok, hogyan tudom majd használni. Tehát ez a kis százalék is, amit kijött a 12,5, hogy már megint előről kell kezdenem, és megpróbálok fókuszálni, de közben ugye máshol jár az eszem. Ez magáért beszél, de természetesen nem a tanulóban van ugye a gond, és ezért próbál is valamilyen módszerbe kapaszkodni. A következő kérdés volt, hogyan reagálsz, amikor beszéd közben nem jut eszedbe egy szó. Itt volt olyan, hogy lefagyok, és inkább nem mondok semmit. Erre nem jöttek kattintások, válaszok. A következő, próbálom körülírni, vagy máshogy elmondani. Erre jött 62,5%. Majd abban a pillanatban üresnek érzem a fejem, itt jött 25%, és zavar, de próbálok nyugodt maradni, 12,5%. Következő kérdés, amikor nem értesz meg valamit hallás után, mi fut át az agyadon? Itt 62,5% válaszolta, lehet, hogy nem értettem meg a jelentését, de legalább a szót egyértelműen kihallottam. És a következő 3 válaszra egyformán 12,5%-ok érkeztek, egy szót sem fogtam fel, nem baj, legközelebb majd jobban megy, és lehet, hogy csak túl gyorsan beszélt a másik. Itt ugye én konkrét nem hangsúlyoztam ki, hogy a görög nyelv, lehet ez bármelyik másik nyelv. A következő kérdés, milyen gyakran érzed úgy, hogy sokat tanulsz, mégsem tudod használni a nyelvet? 12,5% válaszolta, hogy gyakran, mintha a tudás nem lenne elérhető, és a maradék 87,5% válaszolta, hogy néha van, hogy sikerül, van, hogy nem. És a ritkán inkább a magabiztosságom vagy a szövegkörnyezetem múlik, arra nem jött semmi, és soha, amit megtanulok, azt könnyen használom, erre sem jöttek válaszok. Következőnél, hogyan választod ki, milyen módszerrel tanulsz? Na, ez itt már érdekesebb. 37,5% azt válaszolta, hogy ezt azt határozza meg, hogy éppen milyen kedvem van. Aztán 37,5% válaszolta, ami logikusnak tűnik.
és 25% válaszolta, van egy jól bevált rendszerem, ami mentén haladok. És egyre nem jött válasz, amit mások javasolnak. Tehát itt lényegében az határozza meg, hogy épp milyen kedvem van, és ami logikusnak tűnik. Itt a kettő elég közel van egymáshoz, tehát az ember úgy próbálkozik, hogy na most tanuljak egy kis nyelvtant, vegyem inkább elő a szavakat, vagy csak ismételjek, vagy mit csináljak. Mielőtt tovább mennénk, hogy ne csak itt az adatokkal bombázzalak, én is most rákerestem ugye a héten az interneten, hogy milyen legjobb nyelvtanulási módszereket fog kidobni nekem a kereső. Néhány cikket megnyitottam, és így összesítettem az ajánlatokat, amiket ott nyújtottak. Például volt ilyen, hogy napirend és rendszeresség. Ez több helyen előfordult, és ehhez kapcsolódva még a kommentben ugye ott volt, vagy a bővebb kifejtésben, hogy ugye tervezd meg, hogy mikor fogsz tanulni, rendszeresen tanulj, és azt is tervezd meg magadnak, hogy mikor mit fogsz tanulni. Állíts egy időkorlátot, és ne sok időt tanulj. Utána fontosak a nyugodt körülmények. Kapcsoljuk ki a zavaró elemeket, itt ugye a készülékekre gondolt, hogy akkor ne csörögjön a telefon, vagy ne jöjjönek be az értesítések, továbbiakban ajánlott tanulótársat, és majd kíváncsi leszek, hogy itt ki melyiknél ismert magára, amit alkalmaz, vagy próbált alkalmazni, és nem vált be neki. Közben nyomok itt egy frissítést. Ugyanígy a tananyag felosztását is ajánlotta, és szintén egy másik cikknél megemlítette, hogy ezt magunknak kell kitapasztalni. Majd ajánlottak ugye nyelvvizsgát, magántanárt, önmotivációt, és hogy állítsunk célt. Na most erre nem fogok bővebben kitérni, az önmotivációra és a célra. Ő megér egy külön beszélgetést. Majd ajánlották az izolált szótanulást, aztán ilyet, hogy olvas vagy néz videókat, és találd meg a saját tanulási stílusodat. És akkor itt nyilván ez a kliséről beszélt, hogy most te vizuális vagy, auditív típus vagy. Hát lényegében ezek voltak, volt olyan, ahol a 10 tippként említették, volt olyan, ahol csak 5 tippként, vagy 3+1 tippként, de körülbelül javarész mindenhol ezek a nyelvtanulási módszer tippek voltak. Nem tudom, hogy ki az, aki itt valahol magára ismert, írjatok valamit, hogy próbáltátok, vagy nektek ezek közül melyik vált be. Kíváncsi vagyok rá, és itt ugye nincs jó vagy rossz válasz, tehát beszélgetünk. És nem is fogom ezeket a tippeket megkritizálni, szóval nem kell félni, tényleg bárki bármit használt, vagy próbált, és esetleg nem jött be neki, akkor is nyugodtan írja meg. Az egy más dolog, hogy én látni fogom-e.
Közben, aki itt van, az nyomjon egy kommentet, hogy a többiekhez is eljusson a videó. Mert lehet, hogy pont valakinek ez az élő fog segíteni, adni valamilyen felismerést. Jó, haladunk akkor lassan tovább. Tehát ugye ezek a módszer lehetőségek vannak az interneten, és nagyjából ebből próbálnak a felnőttek valamit kialakítani maguknak, ami aztán odáig vezet, hogy a tanulás úgy néz ki, hogy azt csinálják, ami épp logikusnak tűnik, vagy ahhoz nyúlnak hozzá, amihez éppen kedvük van. És ugye megint egy olyan stílusban, amiről úgy érzik, hogy nekik eddig valahol bevált. Na most itt megemlíteném, hogy a tanulási stílus az megint más, amikor az anyanyelvünkön tanulunk, és megint más, amikor idegen nyelven tanulunk. Tehát az anyanyelvünkön nem kell annyit gondolkodni, tehát olyan ösztönösen tudunk beszélni és reagálni, megjegyezni dolgokat, amilyen ösztönösen felemelünk egy pohár vizet az asztalról. És hogyha mondjuk rá én az a típus vagyok, vagy az a stílusom, hogy vizuálisan könnyebben megjegyzek valamit, tehát vegyük példának, hogy ha valaki elmondja nekem szóban a telefonszámát, akkor valószínűleg nem fogom megjegyezni, max. 1-2 számot belőle így körülbelül. Viszont, hogyha leírva látom, akkor simán megjegyzem. És lehet éppen ennek az ellentétje, hogy valaki, hogyha olvas valamit, nem jegyzi meg, de hogyha hallja valakitől, akkor könnyebben megjegyzi. És általában itt ennél a két stílusnál szoktak leragadni az emberek. De ugye ugyanúgy van, hogy valakinek erősebb az, hogyha ő valamit leír, és utána úgy jegyzi meg a saját írásából. Tehát többféle stílusok vannak, de ez az anyanyelvünkön. Egy idegen nyelv azt újra kell tanulnunk, tehát ott újra kell tanulnunk beszélni, és a beszéd alatt most nem szigorúan arra a dologra értem, hogy meg kell tanulnunk a szavakat, és ki kell fejeznünk magunkat, meg kell tanulnunk újra beszélni, megformálni a hangokat, tehát a nyelvünk egészen másként működik, az ajkaink másként működnek, tehát minden izmunk újra tanul működni ahhoz a nyelvhez. Ugyanúgy meg kell tanulnunk másként hallani, tehát más hangokra kell odafigyelnünk, más ritmusra, más hangszínre, más temperamentumra, és különösen a görög nyelvnél olyan szavaknál, amiknek rengeteg jelentése van, attól függően, nem csak a szövegkörnyezettől, attól függően, hogy milyen hangszínnel és milyen stílusba használják. Tehát vannak olyan szavak, amit, hogyha ilyen viccesen poénkodva mondok, akkor az teljesen okés, és ugyanezt a szót, hogyha ironikusan, vagy olyan, mit tudom én most, hogy mondjam, ilyen mafla, flegma stílusban mondom, akkor viszont sértő. Tehát ugyanaz a szó, pontosan ugyanúgy van leírva, ugyanúgy van hangsúlyozva, minden ugyanaz,
de a hangszíntől függ. Tehát ugyanúgy ezt nekünk meg kell tanulni, nem csak kihallani, hogy például a görög, hogy beszél, amikor ironikusan beszél, vagy flegmán beszél, és ugyanúgy azt nekünk is meg kell tanulnunk úgy beszélni. Meg kell tanulnunk újból írni. És most nem arról beszélek, hogy meg kell tanulnunk a betűket és azt leírni, hanem melyik betűt hogy kell írni, a ceruzát, hogy mozgatod. Én ugye azt szoktam mondani, hogy meg kell tanulnunk lerajzolni a betűket, mert ez már inkább olyan számomra, mint hogyha rajzolnék, nem pedig, mint hogyha írnám. Szóval, hogyha értitek, akkor nagyon sok idegpálya, nagyon sok izom, nagyon sok minden oda kell, hogy figyeljen, és ki kell, hogy vegye a részét a munkából, amikor elkezdünk tanulni egy idegen nyelvet. És hogyha itt valami háttérbe szorul, például, és itt a felsorolásból kifelejtettem az eszközök használatát, mert azt is ide írták, és itt az eszközök alatt többségében vagy szótanuló eszközökre gondoltak, nem olyan, mint a Duolingo, hanem vannak olyan applikációk, amiben a tanuló beírja a szavakat, tehát csinál egy saját kis szótárt, és utána azzal az applikációval tudja saját magát kikérdezni, tehát ajánlottak ilyet is, ugyanúgy ajánlották a Duolingót is, és például egy tanuló ezzel kezd el tanulni egy idegen nyelvet, lényegében bármelyiket, akkor ő neki, és hogyha mindezt az eszközben csinálja, akkor nem fog kialakulni nála úgy az írás, tehát sokkal lassabban és macerásabban fog kialakulni. Miért? Mert a szem már megtanulta ugye a betűket, tehát az agy egyik része mozgásba indult, de a másik, ami ahhoz kell, hogy én nekem most azt le kell írnom, az háttérbe szorul, és akkor jön ez a kontraszt, hogy nem hiszem el, hogy tudom, ismerem, el tudom olvasni, de hogy mennyit bénázok az írással. Vagy ugyanígy például, hogyha csak az applikációt használja, és nincs benne egy olyan rész, ami természetes hangzást ad, tehát hogy hallani is tudja, csak monoton az applikációval tanul, akkor kimarad ugye a hangoknak a felismerése, és a másik ugye egy applikáció, én nem szoktam ilyeneket használni, úgyhogy tényleg most csak úgy azt mondom, amiket tanítványaimtól hallok. Nincs benne hallás lehetőség, vagy valamelyikben, hogyha van is, akkor elmondások szerint kicsikét olyan robotikus, tehát nem az a természetes laza, vagy flegma, vagy fáradt görögnek a hangja, hanem olyan monoton. Úgyhogy mindezeket később már sokkal nehezebb kialakítani és rászokni, azért mert ugye ott már megvolt a csúszás. És nem tudom, csinálok egy frissítést, hogyha valakinek van valami kérdése, hozzáfűzni valója. Érthető, amit mondok, van valamilyen kérdésetek, legyetek bátrak, mert minden hasznos, és úgy tudok én is számotokra leghasznosabb információt mondani, hogyha van valami kérdés, vagy valami hozzáfűzni való. Még nem látok nagyon semmit, de
bízom benne, hogy minden oké, itt vagytok, hallatok és láttok, de azért örülnék egy like jelnek. Így jól van. Tehát így remélem, hogy ennyi elég volt így első körben erről, hogy döntsük el, hogy hallás után megy jobban, vagy vizuálisan, mert ugye sok mindenre szükségünk van. Nem elég csak egynél kitartani, mert magyarul az anyanyelvünkön mi úgy könnyebben tanulunk. Lehet, hogyha elénk adnak bármilyen témát, hogy most ezt majd tanuld meg, akkor ezt tudjuk alkalmazni, mert már minden más készségünk kialakult, de idegen nyelvben nem lehet azt mondani, hogy én ilyen típus vagyok, és akkor én ezt fogom csinálni. És ugyanide be tudom hozni ugye a többszörös intelligencia tesztet, amit már sokan elkértetek tőlem, aki még nem kérte, az nyugodtan kérje el. A programban lévő tanítványaimnak pedig már készítem azt a személyükre szabott tesztet, amit ha elkészítenek, akkor meg tudjuk nézni, hogy tudnak minél több készségüket bevonni a nyelvtanulásba, amivel erősíteni tudják a nyelvtanulást. Mivel itt az intelligencia tesztnél nagyon ritka, általában visszajelzésekben meg szoktam kapni az értékeket, amit az érdeklődők kitöltöttek, és még egyetlen egy olyannal sem találkoztam, hogy valakinek egy intelligenciája kimagaslóan magas lett volna, és a többi pedig ilyen elenyésző vagy alacsony. Tehát ez ilyen körülbelül a 9-esnél így ugrál, tehát több mindenben vannak erősségek, általában van egy, ami nagyon erős, a többi az egy-két ponttal ott van alatta, és van néhány, ami ott legalul van. Többségnek kijött, hogy a nyelvi intelligenciája magas. Ugye ez több dolgot foglal magában, nem csak azt, hogy tanul idegen nyelven, általában hogy használja a nyelvet, és mégis ugye nehézsége van a nyelvtanulással. Úgyhogy ez is egy érdekes téma, és hozzá lehet csapni a többi intelligenciát, hogy annak segítségével könnyebben és gördülékenyebben tudja tanulni az adott nyelvet, amit szeretne. Úgyhogy itt már ebből remélem kezd érződni, hogy nem az a jó kérdés, hogy mi az a módszer, amivel gyorsan meg tudok tanulni egy nyelvet, hanem a kérdés az kellene, hogy legyen, mi az a módszer, ami hozzám illik. És ez amikor megpróbálja az ember önállóan kialakítani a saját módszerét, hiszen logikus, hogy hát ebben az esetben én ismerem magamat a legjobban. Nyilván én tudom, hogy tudom kialakítani a módszeremet. Jön egy olyan dolog, amit sokan tudatosan nem veszünk észre. És ez a sokak között én is más témakörökben ugyanúgy nem veszem észre. Vannak például olyan beszélgetéseim Messengerbe a csoport tagjaival, akik még ugye még nem akarnak a programomba tanulni, vagy egyáltalán nem is áll szándékukba, de az nem azt jelenti, hogy akkor ne tudnánk kommunikálni és üzenetet váltani. Szóval ilyen nincs, úgyhogy bármikor bárki írhat nekem bármiről. És vannak olyanok, akik például, az egyik leggyakoribb, amivel találkozni szoktam, hogy tanuljak szavakat, milyen módszerrel úgy, hogy az nekem megmaradjon, mert
mert valahogy nem maradnak meg, és akkor vagy azt mondják a többség, hogy rossz a memóriám, vagy hogy nincs nyelvérzék. Tehát körülbelül itt nagyon más nem szokott az embereknek eszébe jutni. És akkor ilyenkor még így felteszek azért néhány kérdést, hogy jobb képet kapjak arról, akivel beszélgetek. Hogy azon kívül, hogy nehezen tanul meg szavakat, a nyelvet szokta-e használni, tehát szokott-e beszélni. Elnézést, de van egy olyan érzésem, hogy tüsszenteni fogok. Most még nem, de ami késik, nem múlik. És nem használja a nyelvet, tehát ezek az érdeklődők, beszélgető partnerek, nem tudom most, hogy nevezzem őket, általában nem szokták használni a nyelvet beszédben, mivel úgy vannak vele, hogy még nem tudnak elég szót, és bővíteni kellene a szókincsüket, de nem tudják bővíteni a szókincset azért, mert nem tudnak úgy megtanulni szavakat, hogy az meg is maradjon. És erre szoktak tőlem kérdezni, hogy milyen módszert ajánlok. Van, aki próbálta már a szókártyát, van, aki megpróbálta a szószedetekben kikérdezni saját magát, ugye ez a tipikus, letakarom az egyik felét, és akkor mondom a másikat. Volt, aki posztitekkel ragaszgatta ki a lakást, és ilyen mindenféle módon próbálnak a tanulók például szavakat keresni. És mi a probléma ennél? Ugye ezt már írtam, de mondani is szoktam, hogy kérdésekkel rá tudok vezetni mást arra, hogy jobban megismerje, hogy mi a valódi probléma, de nem szoktam tippeket és trükköket és tanácsokat adni, azért, mert nem ismerem azt, akivel olyankor kommunikálok, és nem látom, hogy ő neki az, amit ő elmond, azt nevezzük tünetnek. Az, amit ő elmond, az egy tünet. Ő azt veszi észre. És az esetek többségében a tanulóimnál azt szoktam észrevenni, hogy a tünet, amit ők elmondanak, hogy nekem az a problémám, hogy nem jegyzem meg a szavakat, az egy olyan pici kis dolog, amivel, hát most, hogy ne bagatelizáljam túl, körülbelül ennyi idő alatt végzünk. Tünetnek meg kell találni a gyökerét, hogy mi a fő probléma, amit ő észre sem vesz, mert hajlamos a tanuló arra, hogy sok kis problémából egyet, ami mondjuk rá őt leginkább zavarja, csináljon egy nagy képet, hogy az a legnagyobb probléma, vagy minden sok kis problémát próbáljon orvosolni, tehát körülbelül, minthogyha egy csövön lyukak lennének, és akkor egyenként próbálja ilyen valami ragasztószalaggal beragasztani, mire végére ér, addigra már a ragasztószalag elválik, mert a nyomás nyomja ki a vizet, és akkor egyfolytában ugyanebben a mókuskerékben van, hogy próbálja foltozgatni a dolgokat, holott a fő probléma a gyökerennek valahol mélyebben, és egy teljesen más területen szokott lenni. Tehát ezért érzem én részemről felelőtlenségnek, hogy azt mondjam, hogy ezt meg ezt próbált ki. Mert mi van akkor, ha én azt mondom a tanulónak, hogy a legjobb módszer, hogyha mit tudom én, alkalmazást használsz, felolvasod, leírod kézzel a szavakat az alkalmazásból,
és utána fel is olvasod őket. És ez egy nagyon jó módszer, mert minden is működik, aminek kell. De ugyanez a tanuló legyen az a személy, aki már a Google-t körözte hosszába feltúrta módszereket keresve, és minden módszernél talált valamit, hogy hú, igen, nekem a napi rendem az problémás, hát a rendszeresség is sántít, időkorlát. Hát most, hogyha túl sokat tanulok, akkor kifáradok, ha túl kevés, az meg nem ér semmit. Hát most mennyi időm van nekem, hogy a 20 perc mi értelme van a tanulásnak. Jó zavaró elemek. Hát tényleg le kellene halkítani a telefont, mert a Messenger az szokott pittyegni, jó alkalmazások. Hát pedig azt használom. És akkor végig megy mindenen, és mindenbe talál valamit, ami önálló hiányzik, amit ő nem csinál, vagy amit nem úgy csinál, és akkor a végére odaér, hogy van egy csomó megoldás, honnan kezdje, hogy tudja mindegyiket összefogni, és még valamelyiknél például ott van, hogy 5+1 bónusz tipp, tananyagot oszt fel te úgy, ahogy azt te kigondolod, hogy logikus. Na, és akkor, mikor így tanuló ezt végig gondolja, na jó, akkor ennek majd legközelebb ülök neki. És hogy visszakanyarodjak ide a mélységekhez, nagyon sok olyan tanulóm volt, meg már itt a programban is az újak, aki pont ezzel jött, hogy ő neki rossz a memóriája, és nem tud szavakat tanulni. És próbálta a szókártyát, próbált minden lehetséges módját, és egyszerűen nem kész. Tehát akkor, amikor foglalkozik vele, akkor tudja, utána másnapra elfelejti. És volt például olyan is, aki önállóan tudta a szavakat, de hogyha meghallotta valahol, például egy hanganyagban, akkor nem ismerte fel. Ha valahol írásban találkozott vele, akkor felismerte. És akkor mi lehet itt például az egyik, amit ki tudnék emelni, mint egy fő probléma, de lehet itt más is a háttérben, hogy lehet, hogy épp annak a tanulónak, aki évek óta ezzel küzd, hogy mindenféle módon tanulja a szavakat, memória probléma helyett az a gondja, hogy nem tud szépen olvasni. És most itt a szép olvasás alatt nem arra gondolok, hogy folyékonyan, egybefolyóan, gyorsan, hanem fonetikailag nem tud rendesen olvasni. Hogyha te, épp aki ezt nézed, nem tudsz teljesen, tökéletesen kiejteni egy szót, akkor utána azt nem tudod úgy megtanulni, mert már azok is érzik, hogy valami ebben a szóban hangzásra nem okés, akik még csak most tanulnak nálam olvasni. Tehát már ők is érzik, de függetlenül jó lesz az úgy alapon. Hogyha itt nincs kikorrigálva a hangoknak a megformálása, a hangsúly, a minden, akkor mindig az a szó egy pillanatnyilag megtanult, de folyamatosan idegen szó marad. De éppenséggel lehet, hogy valaki szépen meg tudja formálni a hangokat, de a hangsúlyban, vagy abban, hogy egy hosszabb szóban így hullámzik a hangsúlyozása, ugye mert bejön, hogy egyik nyelvben a szó első felén van a hangsúly, a másikban a szó másik felén, de van olyan, ahol több szótagon is lehet. Tehát ezt a változásokat, hullámosságokat beviszi, vagy például nagyon kemény hangokat képez. És maga az olvasás, hogyha
nincs kicsiszolva, akkor nyilván a szavaknak a megjegyzése is, vagy a felismerése például hangzás után teljesen két különálló dolog lesz, és akkor jön az, hogy pedig az elhangzottakba nem ismertem fel. Most meg, hogyha ugyanazt a mondatot leírod nekem a papírra, akkor meg felismerem. Ez hogy lehet? Hát például így, de lehet meg más dolgok is a háttérben. Azért mondom, hogy ez egy olyan dolog, amit a tanuló, de bármelyik felnőtt nem tudja maga ennyire visszavezetni, hogy mi a probléma, azért mert ő benne van a problémában, és egy olyat kiszúr, ami gyakran előfordul mindenhol, például, hogy hogyan javítsd a memóriádat, hogyan memorizálj szavakat, így a szótanulás, úgy a szótanulás, emígy, és ő arra reflektál, mert például nem találkozott olyan tippel, vagy a nem legfelkapottabb tippek között van, hogy tanulj meg szépen olvasni, tehát kiolvasni a szavakat, megformálni a hangokat, a hangsúlyt jó helyre tenni, és utána már könnyebb lesz. De hogyha ezután sem nem, vagy nem ez a probléma, akkor megyünk tovább, és megkeressük. Tehát nem tartom én így mindezek fényében felelős dolognak részemről, hogy én bárkinek is adjak tippeket, mert utána abban fogom csak megerősíteni a nyelvtanulót, hogy azt fogja magában mondani, hogy igen, na itt van, hogy bennem van a hiba, mert ő ezt ajánlotta, és nálam ez sem működik. Vagy XY valami mást ajánlott, az sem működött, és nem tudom, a harmadik mit ajánlott, az sem működött, és akkor hát kiben másban lenne a hiba? Bennem. Azért, mert egyik módszert sem tudtam magamévá tenni. Jó, veszek egy kis levegőt, megnyomok itt egy frissítést, közben nekem lefagyott. Bárkinek kérdése, észrevétel, hozzáfűzni való. Az előző szombaton aktívabbak voltatok, most ez a mai társaság ilyen nagyon csendes üzemmódban van. És itt nem is tudom, hogy hangom van-e, mert nálam néha megakad a felvétel. De hát jó, ha mindegy. Mondom én tovább, aztán majd utólag is meg tudjátok nézni, meg úgyis bármikor tudtok tőlem kérdezni. Szóval nem az a kérdés, hogy melyik a leggyorsabb, a legtutibb és a legjobb módszer, hanem az, hogy mi az a módszer, ami titeket szolgál, és nektek megkönnyíti ugye a nyelvtanulást. Akár önállóan is. Mert hogyha van már egy kidolgozott haladási terv, egy, ahogy én szoktam nevezni, egy tanulási GPS, ami vezet, akkor utána ott már könnyű megtalálni a motivációt, vagy fenntartani, vagy kialakítani egy napirendet, egy időkorlátot, hogyha van valami, ami ugye vezeti a tanulót. De ez is egy olyan dolog, hogy én ilyet elkezdtem készíteni a tanulóimnak, de nem a program elején kapják meg tőlem, pont azért, mert nekem is időre van szükségem, hogy
rájuk tudjam formálni, és volt, aki kérdezte tőlem Messengerbe, ugye amikor említést tettem erről a nyelvtanuló térképről, GPS-ről, hogy ezt hol tudja majd megtalálni. Ez egy olyan dolog, ami nem univerzális. Tehát épp ezért nem tudom olyannak odaadni, aki nem nálam tanul, ugye ebből az érthető okokból kifolyólag, hogy nekem idő kell ahhoz, hogy összeállítsak egy olyan, akár mondjuk egy haladási tervet az önálló tanulási szakaszra, ami a tanuló úgy tud használni, hogy az neki egy megkönnyebbülés. És ugye itt rengeteg háttér támogatás van, mint ahogy azt már a posztokból is kiderül, hogy nagyon sokat foglalkozom a tanulók mentális állapotával és a tévhitekkel, hogy mindezzel azonosulni tudjanak, és egy más szemszögből lássák a dolgokat. Mert ha például én kiírom, hogy napi 15 perc tanulás elég, az valakinek pont meg is fog felelni. Hű, de jó, szuper, hát akkor ez így csodálatos napi 15 perc, ez nagyszerű. De nem mindegy, hogy abban a 15 percben mit tanul a tanuló, hogy áll hozzá a tanuláshoz. És aztán meg ugye van a másik csoport, aki na jó, ne szórakoztassa, már 15 perc alatt mit lehet megtanulni, és kételkedik abban. Tehát van neki egy fix elképzelése, hogy valahol, valamikor, valamit napi rendszerességgel neki mennyi időbe telt megtanulni, és ahhoz veszi a viszonyítást. Tehát ezt ugye nekem ki kell tapasztalnom a tanulóimnál, hogy aztán tényleg egy olyan segédanyag legyen náluk, ami őket szolgálja. Vagy például a tananyag felosztása. Hát most, hogyha egy tanulónak önállóan kell kitalálni, hogy ő mit tanuljon, akkor az szerintem már régen rossz. Tehát elsősorban benne van a nyelvbe, és abba a fázisba, amikor tanul és fedez fel, tehát nem ő neki kell tudni azt, hogy honnan induljak, és miket foglaljak bele, és hogy haladjak, hogy az szépen egymásra épüljön, és aztán ne dőljön össze, mint egy kártyavár, mondjuk rá a súly alatt. Szóval itt nagyon sokrétű dolog van, ami a felszín alatt közrejátszik abba, hogy valaki azt mondja, hogy megtaláltam a módszeremet, vagy várom azt a csoda módszert, amit egyszer majd valaki a piacra dob, és azzal nekem teljesen könnyedséget fog okozni, vagy okozni a nyelvtanulás. Tehát itt remélem, hogy ezzel átjött, hogy két külön dolog az a módszer, amit alkalmazok a tanulásra, azon belül a módszer, amit a tanulás elején alkalmazok, még a felfedező stádiumban vagyok a tanítvánnyal, az, amit a folytatásban használok, és egy teljesen külön álló dolog az, ami a tanulónak lesz majd a módszere. Úgyhogy nem arról van szó, hogy ez nálam valamilyen nagyon titkos dolog, amit én nem akarok az embereknek elárulni, mert akkor nem tudom, mi lesz. Tehát ilyen elemekből tevődik össze, úgyhogy ezért nem tudok se tippet adni, se
leírni nektek a tökéletes módszert, mert hogyha leírnám az saját tökéletes módszeremet, azzal nagyon sokan nem tudnának azonosulni, és akkora csalódás lenne nekik, hogy na de hát itt a tökéletes módszer, akkor biztos, hogy velem van a probléma, és én ilyen vagyok, olyan vagyok, szóval jön egy csomó destruktív kijelentés, amit én nem szeretek így hangosan kimondani, de úgyhogy remélem, hogy értitek, hogy ezért nem osztottam meg eddig sem tippeket, trükköket és a tökéletes módszert, és eztán sem fogom, mert nem akarok csalódást okozni valakinek, aki már ki tudja, hogy hány cikket végigolvasott az interneten, és már azt sem tudja, hogy igen, ebből a kvízből, ugye, amit többség kitöltött, volt egy ilyen kérdés, melyik mondat áll legközelebb hozzád? Az egyik válasz, tudom a szabályokat, de nem tudom őket használni. A másik, mindig félek, hogy valamit elrontok. A harmadik, értem a nyelvtant, de nem tudom használni. És a negyedik, már nem is tudom, mit kellene másként csinálnom. És erre már nem is tudom, mit kellene másként csinálnomra jött 62,5%. A másik háromra 12,5 mind a háromra. Szóval 62%-a azoknak, akik kitöltötték a tesztet, már azt sem tudják, hogy mit kellene nekik másként csinálni. Na, és akkor én erre tegyek közzé egy tökéletes módszert, hogy kapjanak még egy utolsó pofont, hogyha ők azt nem tudják alkalmazni. Közben nézem itt, hogy érkezett-e valami. Kérdés, észrevétel, egy kis lájkocska. Nem azért buzdítalak itt titeket, hogy lájkoljatok, hogy jobban érezzem magam tőle. Én mindenféleképp elmondom, amit meg szeretnék veletek osztani, aztán ki valamit hazavisz belőle, ki nem, szóval nem nekem. De egy az, hogy tudjam, hogy van hangom, mert én itt magamnál egy az, hogy akadozik a rendszer, a másik meg levettem a hangot, hogy ne legyen visszhang. És hogyha van kérdésetek, akkor itt menet közben fel tudjátok tenni, amúgy pedig elmondom én, amit akarok, és mindenki azt visz magával haza, amit szeretne belőle. Zsuzsa mondja, én nagyon örülök a tanulási térképnek, hatalmas segítség lesz a program utáni időszakban. Zsuzsa az egyik tanulóm, aki most a NAMA programban van, és üzenem neked, hogy ez még csak a vázlat, tehát egy egészen más, egy egészen kibővített és teljesen más letisztult térképet fogsz kapni a program végén. Ez most elkezdtem rajta dolgozni vázlat. Úgyhogy nagyon örülök, hogy már ez is segít és tetszik. Szuper! Nézzük még, hogy milyen kérdések voltak itt. Hogyan jellemeznéd a saját tanulási szokásaidat? Volt az egyik. Amire két opcióra jöttek válaszok 50-50%-ban. Tehát az egyik, hogy kis adagokban rendszertelenül haladok, és a másik rendszeresen, de sokszor fáradtan és automatikusan tanulok. Tehát ez a kettő volt 50-50%-ban. És amire nem jött válasz, de egy opció volt, csak akkor foglalkozom vele, ha motivált vagyok. És a negyedik, fókuszáltan tanulom, tudom, mit gyakorlok és miért. Tehát erre nem jött semmi. Tehát ugye itt már megjelenik a rendszertelenség, és
módszerben próbáljuk a rendszert találni, a rendszerben meg a módszer, tehát próbálunk valamit kialakítani, ami nem a saját feladatunk, nem azért, mert képtelenek vagyunk rá, de képtelenek vagyunk objektívan kiszállni magunkból, és visszanézni magunkra, és megfigyelni magunkat különböző stádiumokban és folyamatokban. A másik meg nem a mi dolgunk, akik még abban a szakaszban vagyunk, hogy fedezzük fel a nyelvet, nem hogy mi a legjobb és a leglogikusabb módszere a felépítésnek. Tehát ez nem egyénileg az emberek saját hibája. Inkább azt mondanám, hogy ez így a kívülállóknak a ránk vetített problémája. Mert hogyha nem is tanítanám a görög nyelvet, csak beszélem, használom, de nem tanítom. És jönne egy olyan, hogy én most valamilyen csoportba megosztom a legjobb módszert, amivel én megtanultam a görög nyelvet jó szándékomból. Akkor is, hogyha azt valaki megnézné, mert nyilván nem írnék egy regényt vagy egy novellát róla, csak néhány pontban felsorolnám, akkor sem vagy nem lát az a módszerem és a teljesítményem mögé, vagy esetemben elrettenteni a nyelvtanulni vágyót, hogyha elárulnám neki, hogy nekem volt olyan, hogy napi 10 óra hosszát tanultam. De mondjuk rá erről, és nem ajánlom senkinek, hogy ennyit tanuljon egy nap, erről majd az egyik könyvemben szót is ejtettem, mint saját személyes tapasztalatom, amikor a cél megöli a folyamatot. De hogyha a módszeremet kellene elmondanom, akkor ez is egy olyan dolog volna, amit kötelességemnek éreznék megemlíteni, hogy én igen, volt, hogy napi 10 órát vagy 12 óra hosszát tanultam, és ez valahol ott hozzátett ahhoz, hogy én most ilyen szinten beszélek görögül. És akkor az egyik az elrettenne, hogy na jó, hát akkor én soha nem fogok megtanulni, a másik meg nem tudom, hogy mit gondolna. És még egy van, amit itt szeretnék felolvasni, egy kérdés, ami volt, mennyire érzed, hogy az eddigi tanulási próbálkozásaid valóban rólad szóltak, a te ritmusodról, a gondolkodásodról és az élethelyzetedről. És itt jött 50%-a azt válaszolta részben. Néhány dolog működött, néhány nem. 25% azt mondta, vagyis azt jelölte be, hogy egyáltalán nem, mindig más módszereihez próbáltam igazodni. És 12,5%-ba jött egy, hogy nem tudom, talán még nem láttam át, mi működne nekem igazán, és igen, már tudom, mi való nekem. Tehát így körülbelül én ezt terveztem nektek mára. Még azért átfutom a jegyzeteimet, mert én készülök rátok, ti meg nem kérdeztek tőlem. Hát hol van itt az interakció, a kérdezfelelek, a mindegy. Jó, tehát én úgy nézem, hogy mindenről beszéltem, úgyhogy még várok néhány másodpercet. Nyomok itt egy-két frissítést. Megnézem, hogy valaki azóta írte valamit, vagy volt-e valamilyen kérdés. Jó. És nyomjatok lájkokat,
létszik, nem miattam, nem azért, hogy jobban érezzem magam, like nélkül is ugyanolyan jól vagyok. A Facebook algoritmusa, hogyha nem érzékeli, hogy erre a tartalomra jönnek lájkok, akkor megy oda a háttérbe, és lehet, hogy épp most valaki a Netflixen néz egy sorozatot, amiből már minden évadot látott, csak azért, mert nem tud mit csinálni, és már nincs kedve neki, hogy tanuljon, mert tudja, hogy úgy sem fog menni, tehát ő hozzá most, hogyha eljut ez a videó, azért, mert te lájkoltál, akkor ő nem tudván kinek, de valakinek élete végéig hálás lehet, hogyha kap egy megváltást. Úgyhogy erről szólnak a lájkok, nem pedig az én lelki állapotomról, ami amúgy is rózsaszín. Poénkodok, de valójában tanítsuk a Facebookot, az algoritmust, hogy felfogja, hogy ez kell, másnak jól lehet. Anikó drága, most csatlakoztam, sziasztok! Neked is szia, és hát majd nézd vissza az élőt, hogyha van kérdésed, akkor kommentbe is tudtok írni, nekem is Messengerbe. Nem várom el, hogy nálam tanuljatok, nem várom el, hogy megfogalmazódjon bennetek, hogy nálam akartok tanulni, és nem fogok senkit lerohanni, hogy de bizony, gyerek, kérlek, létszi. Nem, nyugodtan kérdezhettek, amit úgy érzek, hogy elmondhatom, mert nem teszek vele még nagyobb kárt, azt szívesen ajánlom, és olyan tanácsot is adok, amivel azt mondom, hogy nyugodt vagyok, mert nem fogja holnap után még jobban lehúzni a tanulót, mert valami olyat mondtam, ami nála nem működik, és aztán én vagyok a baj, nekem nincs nyelvérzékem, béna vagyok, ilyen vagyok, olyan vagyok, szóval ezeket így ne is mondjuk, szóval nyugodtan tudtok velem beszélgetni, írni, kommentelni, kérdezni, vagy csak írni egy véleményt, egy hozzászólást, bármit, nem harapok. Lehet, hogy nem fogok rögtön mindenkinek tudni válaszolni, de amikor tudok, akkor válaszolok. Írja Anikó, visszanézem mindenképp. Köszönöm. Úgyhogy még egy utolsó frissítés neki, ami eddig beérkezett be, ami nem, azt utána majd megválaszolom. És egyelőre ennyi lenne mára a mai alkalomra. Körülbelül tudom jövő hét szombaton mivel fogok érkezni, de ez még képlékeny lehet, hiszen ahogy a hétköznapokban jön valami olyan, amit úgy érzem, hogy na erről most akkor ideje lenne beszélnünk, akkor természetesen váltom a menetrendemet. Még itt Anikó írja, hogy minden videó nagyon hasznos, köszönjük szépen, örülök, és már annak is, hogyha egyetlen videóból egyetlen egy gondolat valakiben segít valamit megindítani, és levenni róla azt a terhet, hogy de bizony, veled van a probléma, mert annó Erzsike néni, az angol tanárnő megmondta, hogy te ehhez hülye vagy. Szóval, hogyha már ezt sikerül gondolatba felülírni, akkor én annak már nagyon örülök. És ha bármi van, ami segít, nem csak ahhoz, hogy a görög nyelvet tanuljátok, hanem bármilyen más nyelvet, akkor annak is örülök. Írja Zsuzsa, hogy köszönöm, én is nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki itt volt, szép hétvégét nektek, aki majd eztán nézi meg, őket is üdvözlöm, és találkozunk jövő szombaton. Sziasztok!